Január 8-án az Nvidia megtartotta a 2024-es CES konferenciát. Ekkor bemutatták az új RTX szuperkártyákat, amelyek olcsóbbak és mellette még erősebbek is, de ma nem ezért vagyunk itt. Ugyanis valami mást is bemutattak, ami ugyan apróságnak tűnik, de akár az egész livestreaming piacot megváltoztathatja. Twitchen a legjobb minőség, amiben streamelni érdemes, az 1080p, 60fps, 8000 kbit per szekundumos bitrátával. A Twitch egyébként papíron 6000 kbit per szekundumos bitrátát engedélyez, de semmi probléma, a 8000 hibátlanul működik, figyelni kell arra viszont, hogy e felé már tényleg nem ennyi, mert akkor lehet, hogy a nézők csak 720p-t látnak a streamedben, állítottál be bármit, az csak 720p lesz, vagy besetölt a streamed és hibát fognak kapni, úgyhogy 8000 felé nem ennyi semmiképp, azaz az abszolút maximum. Régen ez a 8000-es bitráta csak partnereknek volt elérhető, de már működik mindenkinek. Na de mi ezzel az egésszel a probléma? Ahogy mondtam, ez a beállítás 8 megabitet igényel az internet kapcsolatodból, de fontos, hogy nem csak a tiédből, hanem a nézőkéből is. Manapság ez nem tűnik olyan nagy bajnak, mert vannak már 100, 300, 500 vagy akár 1000 megabites csomagok is, de nem mindenki ezeket használja. Sőt, ha valaki mobilnetről nézi a streamet, ez a 8 megabit igenis soknak számít. Itt jön képbe a transzkódolás. Leegyszerűsítve ez azt jelenti, hogy több felbontás közül is választhatsz. Például itt YouTube-on ezt a videót én 4K felbontásban készítem, de nem csak 4K-ban nézheted, hanem mondjuk 1080p-ben, 720p-ben, vagy akár 360p-ben is, ha abban szeretnéd, na ez a transzkódolás. És nyilván, ha kisebb felbontásban nézel egy videót vagy streamet, akkor alacsonyabb bitráta is elég hozzá, ezzel pedig sávszélességet spórolhatsz, és gyengébb internettel is lejátszhatod gond nélkül. Ez nagyon jól hangzik, de a transzkódolás a platformnak rengeteg pénzbe kerül, főleg annyian használják, mint a Twitch-et, rengeteg a streamer, rengeteg a néző, és ezt az egészet ugye élőben kell elvégezni egy másodperc alatt. Twitch-en is van transzkódolás, de garantáltan csak a partner streamereknél, csak ők fogják biztosan megkapni ezt a transzkódolást, és csak nekik lesz több felbontás elérhető a streamükön. Affiliate-eknél is néha megjelenhet, de ez nagyon ritka és nem garantált. Még így is, hogy ez csak partnereknek elérhető, a transzkódolásra a Twitch így is nagyon sok pénzt elkölt, és egyszerűen nem engedhetik meg maguknak, hogy minden egyes streamernél ez elérhető legyen, de eljött a megoldás. Mégpedig az, hogy a Twitch helyett mi magunknak transzkódoljuk a streamet. A Twitch Enhanced Broadcasting pontosan ezt fogja csinálni, ez az új funkció, amit bejelentettek az Nvidia CES-en, és az OBS és a Twitch és az Nvidia együttműködésével született meg. Ezt úgy kell elképzelni, hogy van egy streamed, és ebből készítesz 5 különböző felbontású, különböző minőségű verziót. És valószínűleg most azt gondoljátok, mint én, amikor ezt először hallottam, ez nekünk miért fogja megérni? Egy stream helyett a gépednek 5 streamet kell enkódolnia, ami nyilván nagyobb terhelést jelent, de nem csak a gépednek, hanem még az internetednek is, mert 5 streamet kell kiküldeni egy helyett. Vannak azok a streamerek, akiknek gyenge a feltöltési sebessége, mint mondjuk nekem, 20 megabit keményen másodpercenként. Egyetlen stream kiküldése is halálra terheli, annyira, hogy ha mondjuk stream közben valakinek küldök egy képet Discordon, akkor belaggol a streamem. De térjünk vissza, ez az egész jobban terheli a gépünket, jobban terheli az internetünket, de ez mégis nagyon jó lesz nekünk. Ahogy mondtam, a Twitchnek ez a transzkódolás elképesztően drága, viszont ezzel, hogy ezt a streamerek fogják elvégezni, tudnak spórolni. És a streamerek jobban kereshetnek. Köztudott, hogyha Twitchen feliratkozást vásárolsz, ez a leggyakrabbi támogatási forma a platformon, 50%-ot tarthat meg belőle a tartalomgyártó, és 50% megy a platformnak. Ez egy kicsit nevetséges, mert a YouTube-nál, mióta csatorna tagság van, ott 70%-ot tarthatsz meg, és 30%-ot volna a YouTube. De ezzel, hogy a Twitch az egyik legnagyobb kiadását csökkenteni tudja, talán a Twitch streamerek is megkapják a 70%-ot. Fontos, ez nem hivatalos, csak és kizárólag egy teória, de rengeteg ember gondolja még így, és én is látok benne logikát. Vagy még az is lehet, hogy a reklámbevétel fog kicsit javulni, én a csatornámon egyébként letiltottam a reklámokat, mert nem éri meg az, hogy 100 néző arcába bedobok egy zavaró reklámot, és kapok érte pár centet. Hamarosan már ki lehet próbálni ezt az Enhanced Broadcasting dolgot, én mindenképpen letesztelem majd, már ha a netem ezt engedni fogja. Rengeteg kérdés van még, hogy persze milyen internet kell, hogy ez jól működjön, mennyire fogja jobban terhelni a gépet, a játék rosszabbul fut-e tőle, hogy ez az egész fut, kíváncsi leszek erre. Ez az egész elvileg teljesen automatikusan fog működni, tehát lesz egy szerver, az mondja a gépednek a jó beállításokat, tehát nem neked kell foglalkozni azzal, hogy a bitrátát és az enkódolást jól beállítsd, megoldja végre automatikusan, és nem kell ezzel szenvedni, ha nem értesz hozzá. Én ezt mindenképpen kipróbálom majd, ha elérhető lesz, ha erről nem akarsz lemaradni, akkor iratkozz fel, és ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot. Találkozunk egy következőben. Sziasztok!